Bernát ilyen szan 94 körül alakult. Elmentünk a Love Parade-re, és akkor ott láttuk a óriási felvonulást, és teljesen másfajta zene volt, mint amit itthon megszoktunk. Idehaza nem lehetett még ilyen zenékről hallani. Mikor hazajöttünk, adott volt, hogy akkor tulajdonképpen annak a zenének, amit ott lehetett hallani, a hagyományos felállású zenekarokhoz semmi köze az égvilágon nincs. És akkor így határozódott el, hogy akkor csináljunk egy live actet. Nekem voltak a régi rendszerből gépeim, amiket rendszerbe állítottunk, és elkezdtünk kísérletezni vele. Semmiféle könyv, semmiféle szakirodalom nem volt, hogy ezt hogy kell összerakni. Ezt lehet így elmondani, hogy 94-re már volt egy olyan gépállományunk, amivel már föl lehetett lépni. Nem is volt célunk, hogy valamilyen stílus mellett elköteleződjünk, hiszen a gépek, amiket alkalmazunk, mindegyiknek saját hangja van. Igyekszünk, meg igyekeztünk régen is annak az adott gépnek, vagy a gépeknek a maximális lehetőségeit kihasználni, amit ki lehet belőle csikarni. Tehát egy abszolút eklektikus hangzás, amire nem azt mondom, hogy törekszünk, hanem amit ki lehet hozni ezekből a gépekből. Hiszen egy improvizációra van fölépítve az egész. Tehát az a pillanat, amikor éppen a keverőn, vagy éppen a gépek tekerentyűin dolgozunk, azt abban a pillanatban kell megítélni, hogy az jó vagy nem jó. Ezt akarjuk, vagy nem ezt akarjuk. A fellépések előtt mindig több órás, sok órás próba előzi meg, ami nem azt jelenti, hogy azt fogjuk majd játszani, amit bepróbáltunk. De igazából a próba az csak a lelki állapotnak a stabilizálására való. Ez a zenei előadásmódhoz nagyon sokféle, nagyon sokfajta márkás, márkán kívüli, legendás vagy újszerű géppel kell rendelkezni, pontosan azért, hogy egyik fellépésről a másikra nem mindig ugyanaz a hangzás tudjon kijönni, hanem tudjuk változtatni. Sokkal érdekesebb, izgalmasabb, mint a mindenki által ismert lemezek már, stílusok.